Nem hallom, jó. Megy? Még nem. Na most megy. Nem hallom, jó. Ja. Szóval, hányan lehetünk itt? Nem tudom. Mindegy, végül is. Akkor kérdezzél valamit, csak kezd el mondani, szerintem ugye már kérdések még nem jönnek, szerintem kezdj el beszélni a új szabályrendszerről, nem? Szerintem először köszönjél be, először legyen a klub, aztán utána menjen a szabályrendszer, majd a Menj élőbe. Na jó van, akkor kezdjük a klubba. Szerintem annyi lesz itt a változás, hogy lesz ugye egy maranellói kirándulás márciusban, azt szervezzük. 18-án pénteken, napos maranellói gyár, múzeum, nagyon jó lesz végül is, mindegy. Aztán hát annyi változás lesz itt a klubban, hogy még lesz plusz 2 admin. De nem most, hanem majd a későbbiekben nyár folyamán. Legalábbis tervek szerint meg lesz egy elbocsájtott admin is, de se 100%, de majd kiderül. Meg lesz egy előrelépés rangba, ugye egyedül fogom vezetni a Scuderiát, a klubot, viszont lesz mellettem majd még egy emberke, azt nem lesz nehéz kitalálni kicsoda, szóval így ennyi. Ugye a jövőre nézve, klubbulit nem fog tartani egy ideig, az tuti. Szóval ennyi. Akkor kezd szerintem a új szabályrendszert, nem? Hát akkor vágjunk bele a szabályokba. No hát, ha minden jól megy, akkor 2017-re tervezik ezeket a változásokat. Ezek úgy nagyon nagy vonalakban szélesebb gumikat, szélesebb autókat, amelyek valamennyiért laposabbak is lesznek, és szélesebbek, ezáltal jobb aerodinamikával fognak rendelkezni a tankolás visszahozását, illetve az új motorok beszerelését is. Aha, látni is a képen. Tehát hosszabbak is lesznek, meg itt látni itt a képen a változásokat, hogy a 16-os, 17-es. Ugye Csabi? Igen, nos hát az első autó a 16-os autó, vagy hát jelen pillanatban az ugye az idei autó. Amit lehet látni, hogy az első szárny az jóval nagyobb teret fog kapni, inkább egy ilyen V-alapra fog formálódni. Az egész autó törzse meg lesz nyújtva, amivel több lesz a hely hátul. Ezáltal ott nagyobb motornak, illetve nagyobb energiaviszonyerő rendszereknek, stb. Van hely. Tehát ergo ez a teljesítményt tudja befolyásolni. Majd amit még lehet látni innen felülnézetből, hogy a szárny a hátsó légterelő és jóval szélesebb, ezáltal nagyobb leszorító erőt tud generálni az autó, amivel nyilván csak a köridők fognak javulni. Szóval... És lenne egy olyan kérdésem hozzám, hogy lesz elvileg be lehet vezetve 2017-ben a tankolás, hogy lesz-e így ehhez képest így komoly változás. Mármint így mennyire fog csökkenni, vagy esetleg nőni a Mercedes előnye, szerinted? Hát igazából a Mercedes előnye magából a V6-os turbomotorból fog ki. Na most amíg ez bennmarad, addig valószínűleg nagyon közelíteni a Mercedeshez nem lehet, bár most a Ferrari úgy néz ki, kitalált egy olyan rendszert, hogy 300 báros nyomást hoz létre a belső égési motorban. Na most ez a 300 báros nyomás ez azért lesz úgymond jó, vagy hát nem tudom, hogy olyan fogalmazzak, hogy itt elmondom, tehát lesz jobb, mint az előző 240, nyilván azért nem nagyobb is. Másodszorban azért, mert egyszerűen így a üzemanyag az nem égni fog, hanem úgymond a nyomást fogja berobbantani. Tehát maga az üzemanyag a nyomást fogja berobbantani, nem a gyújtógyártya, ergo így gyorsabb lesz az égés,
magyarul több erő keretkezik, minél gyorsabb az égés. Na most ezzel, hogy mennyi lóerő, illetve newtonméter szabadítható fel, az rejtély, majd kiderül, de ezzel valószínűleg a Ferrari közelíteni fog a Mercedeshez. Aztán persze ki tudja, hogy a Merci mit talál ki, valószínűleg ők is fognak ülni a segükön, valamit ők is ki fognak találni. De ezt majd meglátjuk úgyis Ausztráliában. Aztán, hogy a tank méretével, na hát igazából ez a üzemanyagrendszer, ez egy elég dolog. Abu Dhabiba mentek már egy 40-es kört, ami azért az 1.39-es pályacsúcshoz képest azért az egész jónak mondható. Sőt úgy, hogy a pálya az nagyon piszkos volt akkor. Na most rá egy napra mentek egy napos futamidőt, ami igazából az első idő, tehát az első köre volt a futamnak. Na most ez arra enged következtetni, hogy nagyon le vannak tekerve vissza a motorok. Egyrészt azért, hogy óvják őket, kettő azért, hogy spóroljanak az üzemanyaggal. Na most Ergo, hogyha ezt a 100 kg/óra átfolyást eltörlik, mert igazából, hogyha megnézzük, ez a 100 kg 135-140 liter durván. Igen. Na most igazából 230-240 litert használtak el a V8-as korszakban. Tehát 2013-ban Sebastian Vettel például Szingapurban, arra pontosan ott van 241 liter üzemanyaggal indult el a futamon, és azt megnyerte vele. Tehát igazából jóval több üzemanyag, vagy jóval kevesebb üzemanyag van most jelen pillanatban a futamokon, a tankokban, és ezáltal viszont gyorsabbulniuk kéne az autóknak a futamon is, viszont a motort egyszerűen le kell tekerjék, már azzal a 135 literre végig kellene menni. Szóval szerintem ez az átfolyás, ez egy baromság, ahogy van, tehát ezt el kéne törölni, a motorokat újra át kéne karakterisztikálni, hogy használják ki végre azt a 15 000-es fordulatot, aztán ez a V6-os is szólna olyat, hogy körülbelül atya. Tehát ott azért lenne bőven 1000 lóerő fölötti teljesítményidőmérőn, meg még akár futamon is. Különben kedves tagok, akik bocs, hogy megszakítalak, hogy lehet kérdezni nyugodtan a Csabitól, nyugodtan kérdeztetek a kommentbe, aki néz minket, vagy egy like, hogy mennyien néztek, nem tudom. Na, folytass szerintem. Na tehát itt most amit lehet látni, hogy a két autó közötti különbség az mennyivel úgymond több felülete van a 2017-es, vagyis a koncepció autónak idézőjelben, ezáltal jóval nagyobb lehet a leszorító erő is, viszont a leszorító erő is kell, valamint kell még egy erős motor, amit egységesíteni szeretnének. Na most, hogy ezt hogy egységesítik, azt nem tudom, őszintén mondom, szerintem ez hülyeség. Oké, erről van Mercedes, kész, ügyesek voltak, mert dolgoztak 3 évvel előre. Gabi kérdezi, hogy mi a klub idei tervei. Ugye elmondtuk, hogy lesz 2 adminisztrátor, ugye van nyár folyamán, de szerintem ez már nem meglepetés, hogy kik. Akkor lesz egy adminisztrátori, hát talán kirúgjuk, de nem biztos, még nem 100%. Viszont lesz egy feljebb lépés is, az majd jövő héten majd kiderül majd a hírekben látok a klubba. Meg ugye lesz akkor márciusban egy klub nyaralás, hát ja, végülis várjuk klubnyaralásnak is a múzeumba, meg a gyárlátogatásba. Úgyhogy oda megyünk egy napra, már március 18-án pénteken jó lesz, várom is végülis. Egyelőre ennyi, aztán már még alakulni fognak évközben. Meg hát ugye a létszám annyi, hogy jelenleg vagyunk 6662-en. Jó lenne azért elérni a 10 000-et. Szerinted Csabi sikerülni fog? Mire kellene 10 000 fő? Év végére a 10 000 fő. Szezon kezdésre, mert azért az kicsit ágaznak. Szerintem meg nem. Ugye Csabi lehetetlen nem ismerek. Amióta Raikkonen bajnok lett, lehetetlen nem ismerek, na mindegy. Egyik példaképen, másik dilemra, az na mindegy. Akkor szóval szerintem folytasd is a tucot. Na hát akkor ott tartottunk, hogy üzemanyagtartály. Igazából jelen pillanatban jóval
kisebb az üzemanyagtartály, mint 2013-ban. Na most, hogyha az átfolyást újra föltolhatnak, mondjuk 150 kg/órára, akkor már körülbelül egy laza 50%-os teljesítmény növekedés érhető el, ami körülbelül 1.42-es futamidőkben nyilvánulna meg. Na most ez már csak az idei technikával, tehát ez nem csak arról, hogy a motorhoz hozzá van nyúlva. Mutatok egy előévi. Persze. Tehát Abu Dhabiban 1.42-es futamidőt lehetne menni, Rosberg 1.40-nel végzett a polban, és 1.46-ot, tehát 4 másodpercet tudnának gyorsulni csak azzal, hogy föltekerik izomból a motort. Igaz, hogy lehet, hogy utána 3 kör után fölrobbanna, az már más kérdés, azt majd megoldják az okosok, hogy ne robbanjon fel. A másik, amit még lehet látni ezen a képen, hogy nagyobbak lesznek a kerekek, ami által nyilván még jobban ki lehet majd használni az autó kanyarsebességét, így még gyorsabb körülőt lehet elérni, így hát igazából az is lehet nyerni 1-2 másodpercet bőven. Szóval, ha minden jó megy, a 17-es autók azok igazából majd, hogy nem tudni fogják azt a tempót, amit a 15-ösök üres tankkal. Na most, azt a kérdés, hogy mekkora üzemanyagtartályuk lesz. Hát nem tudom. Vissza lehetne hozni a tankolást igazából, de én úgy gondolom nem muszáj. Tehát én azt mondanám, hogy legyen mondjuk egy 200 literes tank, azt mindenki hossza be, és abból lehet menni, mint a paravánat. Azon valószínűleg meg kell csinálni teljes futamot, bármelyik pályán. És szerinted mennyire lesz Szerinted mennyire, most kérdezek, bocsánat, kérdezek, mennyire lesz szerinted úgy veszélyes? Mármint így a maga a tankolás, mert ugye elmúlt időben egy csomószak kirántották a félbox utcát. Szóval, ja. Szerinted benne van megint a pakliba? Üzemanyagok egyre loppalékonyabbak, egyre jobb az égésük. Aztán persze kérdés, hogy most hogyan tudnák megcsinálni a mérnökök, hogy minél gyorsabb legyen nyilván a töltés is. Tehát nem tudom, az igazság. A 2009-es utolsó futamon, amikor volt, vagy utolsó előtti futamon, amikor volt tankolás, akkor Räikkönennek ugye majdnem eltúrantott minden az autóján, mert konkrétan az egész Ferrari McLarenra kapott egy rövid pár másodperc erejéig, szóval igazából jó dolog a tankolás is 2 évig kard, mert azért lehetne taktikázni vele, de szerintem nagyon nincs értelme, mert akkor tankolunk többet, aztán majd a boxban megelőzik az előttünk lévő gyereket. Tehát igazából nincs értelme szerintem a tankolás. Mert a pályán egyszerűen ott kéne szerintem, hogy eldőljön a meccs. A másik dolog, amit én viszont kiírtanék, az a DRS. Tehát azt szerintem olyan szinten viccé teszi az egészet, azzal nem feladat az előzés. Mert kiírtja a szárnyat, aztán hello. Azt ki kell. Egy kersrendszert viszont én azt visszahoznék, úgy, ahogy van, úgy, ahogy volt, akár az 6 másodperces 60, 70, 80, 100 lóerő, tök mindegy mennyi. Az bőven visszatermelik úgyis egy féktál alatt majdnem azt a 6 másodpercet. Ezzel így javulhatnának az előzések szerintem legalábbis. Aztán, hogy mit, merre, hogyan, azt majd ők eldöntik. De én egyről úgy látom, hogy itt még egy jó ideig nem lesz semmi, hiszen 2020-ig jelen pillanatban alá van írva, hogy a V6-osok ezek így maradnak. Na most, hogyha ezek így maradnak, akkor még legalább 4 évig a Mercinek egy elég csúnya motor előnye van. Mert azért maradjunk annyiba, jelen pillanatban a Mercedes, a Ferrari kívül nagyon nem nyerhet senki sem bajnokságot. És ott a Ferrari-nak sem hiszem, hogy ugyanúgy az esélye. Azért a Merci az konkrétan... Szerinted, most van egy olyan kérdésem hozzá, melyik lehet itt idén a meglepetés csapata a két csapatok közül? Szerinted? A Renault esetleg valamit húzhat elő? Vagy a Williams, Toro Rosso? A Renault-val én az igazság nem számolok, azért mivel ott azért van gond gazdagon, nem még a motorral foglalkozni, tehát ott egyelőre még a bázis belakásra zajlik. A ház szerintem az ilyen top 10 körüli csapat lehet, tehát igazából most a Force India, a Toro Rosso környéke valahol a ház, szerintem. Bár hát ezt sem tudni, hogy milyen motort kapnak a Ferrari-tól, mert hogyha ugyanazt megkapják csavarra, mint a gyárat, akkor onnantól kezdve akkor van még egy Ferrari konkrétan, és akkor 5.-6. helyen ott lesznek ők is, vagy hát Ferrari-val fognak lenni. Tehát ez a baj, ezeket nem tudni. Aztán a Toro Rosso kérdéses nagyon, mert azért a 15-ös Ferrari motorral
egy kicsit fejlesztenek azon az autón, azért az kegyetlen autó lesz a két fiatalnak. Szóval itt azért van egy pár sötétó, és hát ugye McLaren, amit aztán meg ki tudja, hogy merre mentik, hogy lesznek. Innovatív az irány, amit követnek, nagyon pici helyre zsúfolják össze a motort. Ennek mondjuk megbízhatósági ára van, de hát ezt majd szépen lassan kidesztelik, hogy ennek azért előnyei is legyenek, mert nyilván van neki, akkor nem követnék, hogyha hülyeség lenne. Bármelyik a McLaren megcsinált egy-két érdekes dolgot az elmúlt pár évben. Például? Nyerő 12-es autót kidobták az ablakon úgy, ahogy van, és akkor kezdjünk újra mindent. Aztán igazából fejlesztettek egy zsákutcát 2013-as autóval, szóval az szerintem úgy nem volt túl jó húzás. Az első futam után meg vissza kellett volna térni a 12-esre, és inkább azzal indulni, mert azzal előbbre köttek volna. A kérdés az szerintem, hogy mennyire tudnak majd a csapatok megegyezni egymással, mert sajnos jelen pillanatban az megy, hogy csak ilyen értekezett, olyan értekezett, és a végén sem. Szóval erről Szerinted most lenne olyan kérdésem, bocs, hogy megint megállítalak. Szerinted az idén a McLaren az mennyit fejlődhet, szerinted? Így előre láthatólag. Hát, ezt megjósolni őszintén megmondom, nem tudom. Igazából remélem minél többet, mert Alonso és Button megérdemelne egy képességhez mérten jó autót. Aztán kérdés, hogy ez persze most miben nyilvánul, mert a többi se alszik, amíg a McLaren fejlesz. Szóval könnyen lehet, hogy mit tudom én, befejleszt a McLaren egy két és fél ampét. Mondjuk annyit javulnak, tegyük fel. Viszont tehát annyit a többiek is majdnem javulnak egy tél alatt. Szóval ez nem tudom, könnyen lehet, a stagnálás lesz belőle, és mondjuk megmarad ez a majdnem 2 másodperces differencia. Hát, akkor ott lehet kongatni Walkingba a vészharangokat. Benne van ez is a pakliban, de benne van az is, hogy felérnek a Ferrari szintjére az első futamon. Erre mondjuk azért kicsit rezultátok, őszintén megmondom, mert azért az, hogy majdnem 4 másodpercet találni télen, hát nem lehetetlen, de azért nem is egyszerű. Nekik az elektromotorral van nagyon nagy gondjuk, az lehetetlen látni, hogy nekik szinte töltésük a futam hátralévő részében csak majdnem 50% alatt van. Tehát 40-30-40%-os töltéssel mennek. Akkor mondjál... Majdnem 100%-os elektromotor töltéssel mehetnek. Ugye ez a kicsi helynek az előnye, mert a kicsi helynek a hátránya, mert egyszerűen nem tudják föltölteni rendesen a rendszert, így egy körön ott tudnak lenni, viszont futamon meg még többet buknak, ezért került őket ki mindenki az egyenesben. Viszont mondjuk évvégére az már kezdett azért látszódni, hogy azért a Renault motoros autókat azért azokat úgy megfogdosták az egyenesekben már a McLarenesek is. Lesz idén új pálya, nem? Pályákra mit szeretnél még mondani, vagy szeretnél mondani? Esetleg szerinted a mexikói pályákról mexikói pálya az nagyon jó, az nagyon nagy pálya lett, igazából fel kellett volna nézni előtte, de hát mindegy, nem? Jó formány szokásos szívém. Nem számíthat menjen, nem? Hát kb. Sajnos. Ami igazából a pályákkal nekem a probléma, hogy igazából az összes ugyanaz. Tehát most már bocsánat, de jó, oké, különbözőek kanyarok, vagy más a légkör, stb. Az összes ugyanúgy néz ki. Most nagyon ilyen régi pálya nincs, hogy igazából megvetné a lábát a lefejtbe. Tehát én őszintén mondom, egy Imolának, egy Manicurnak, annak tudnék örülni. A Törökországnak mondjuk. Ezek így mondjuk úgy jó lennének, hogyha visszatérnének a lefejtbe, de hát... Nekem tudod melyik pálya hiányzik? A régi Hockenheimring. Tudod, a nyújtott kanyaros, az durva volt. Hosszú kell lenni, ami a bementek egyenesre kettes előtt, ja. Hát az jó pálya volt. Az jó pálya volt nagyon. Hát ma is megvannak a nyomvonalak végül is, mert látni, de benőtte a fű meg a csávé, szóval. Megvan a nyomvonal, de beütötték erdővel, úgyhogy már csak úgymond az látszik, hogy ott kisebbek a fák. Persze, mert fiatalabbak. Hát, ja. Azért megtarthatták volna, mondjuk én megtartottam volna, de mindegy. Hát igazából az a probléma, hogy tehát a Forma 1 megy a baleset elkerülés felé, hogy
hát a mini kevesebb baleset felé, de most becsúszott ugye közelmúlva Bianchi balesette, hát most az amit lehet egy pillanatban rosszul csinálni, annak rossz a következménye, szegényem rossz volt, rossz helyen, nem tudok mit csinálni, ez van. Kész. Sajnos ez történt vele. Aztán, hogy most lesz-e Bianchi miatt zárt cockpit, nem zárt cockpit, na most ott a Bianchi a zárt cockpit sem védte volna meg. Tehát ott aztán lehet akármilyen zárt cockpit, mikor egy 3,5 tonnás traktor alá becsúszik egy Forma 1-es autó, ott a pilótának feje, az kap újat, hogy körülbelül azt se tudja, hogy mi van. Szóval ennek így szerintem magunk között nincs sok értelme. Jó, oké, nyilván jó, meg a kisebb agatészek ellen azért jó. Hát ezért könyörgöm, most Szingapúrban egy 80 fokos kokpitba fognak másfél órán keresztül szaunázni és úgy fognak vezetni, vagy most mi lesz? Klímáznak a Forma 1-es autóba? Ne vicceljünk már, gyerek! Na. És mondjál valamit szerinted az Ausztrál nagydíjra, mi várható az Ausztrál nagydíjon? Én őszintén megmondom, várok egy meglepetést. Valaki hátulról nagyon nagyot jön előre. Elárulod azt a meglepetést, vagy maradtitok Ausztráliára? Force Indiára tippelnék, hogy ők jönni fognak előre, a Williams-szel karöltve. Szerintem ők fognak jól felzárkózni a többire. Mondjuk a McLarenre is fő kéne, McLaren is azért kéne, hogy jöjjön fölfele, mert azért nem tudom, de... Viszont 2014-ben itt a képen egy 14-es kép látható, ugye azért dobogónál mind a két McLaren, szóval hát nem tudom, remélem, hogy egy kicsit szorosabb lesz most már a történet. Igazából végre az lenne jó, hogyha a Mercedes vagy nem tudnám azt megcsinálni, hogy két csapatos autó, tehát jó lenne, hogyha a Mercedes nem tudná azt megcsinálni, hogy két pilótás csapat legyen, hanem az, hogy egy pilótára kelljen nekik is fókuszálni, na és az fog majd feszültségeket eredményezni, hiszen mondjuk ki a Ferrari-nál Vettel az első számú pilóta, Raikkonen pedig a másodszámú, még azért ez a Mercedes-nél oké, hogy Hamilton a jobb, de azért ez így nincs. Én tudod, kinek örülnek? Legjobban? Így mondjuk első top 4 csapat Mercedes, Ferrari, Williams és hát, talán a McLaren így az első 8-os, ami így jó lenne, hogy azért ellátnám őket, érted, újra harcolni. A többi azért, hát, ja. Úgy vesszük a Red... Kérdés persze, hogy... Mond. Kérdés persze, hogy a Red Bull ezt mit fog csinálni, mert azért ott kaszni az még mindig ott van. Tehát azért az ott még ott mindig a Red Bull kaszni az még mindig kegyetlen. Én akik nagyon féltek az a gyári Renault, mert nehogy az legyen, hogy most ide jönnek egy igazából nem fejlesztett motorral. Már bocsánat, de konkrétan 14 elejétől a Renault csak folyamatosan rosszabb motorokkal állt elő. Tehát igazából azt veszük, a 2014-es Renault motor volt a legerősebb Renault motor eddig, amíg került, de onnantól kezdve csak gyengépeket adtak ki, már pedig azért ez nem túl biztató. Szóval az iránnyal lehet probléma, de most ezt megtalálni az évet. Úgyhogy nem tudom, a Renault egyelőre az most egy gyárcsapat, de hát ki tudja. Remélem, hogy azért majd valami lesz. Tehát most nem tudni az igazságnak, még holt szezonban tesztesek kezdődtek, autót se láttunk még. Könnyen lehet, hogy jön a ház, aztán megveri az összeset, mint például 2009-ben is így volt a Brown GP-re, emlékszel? Igen, tehát... Ő is ugye a 2008-as ugye a Honda ugye kiszállt, aztán így a semmiből jött a Brown GP. Hát ja, mondjuk egy évet uralkodtak, aztán így hello, szia. Hát ja, aztán igazából mostani, tehát az akkori Brown GP, a mostani Mercedes. Tehát, mert ugyanis a Mercedes azt vásárolta föl, tehát a Brown vásárolta meg teljes egészében. 2009 közepén, aztán ugye 10 végére meg abból lett a Mercedes, vagy 10 elejére abból lett a Mercedes GP. Aztán, hogy tényleg mi merre, ezt nem tudjuk jelen pillanatban. Annyit lehet tényleg segíteni, hogy Ferrari csinálja a dolgokat, próbál főzárkózni. Most áttérnek, pontosan visszatérnek a push-out felfüggesztésre.
eddig ugye póló volt, tehát a póló ugye a vonalrudas, a push nyomorudas, Paul Roadnak annyi tehát a pólódnak annyi az előnye, hogy az autó súlypontját alacsonyabban lehet tartani, viszont nehezebb is beállítani. Na most úgy látszik, hogy ezt a Ferrari megtalálta, mondjuk Vettel valószínűleg elég nagyot tudott segíteni, mivel Red Bullnál push-okat használnak már mit tudom én mióta. Úgyhogy nem tudom, tehát nem lehet tudni sajnos semmit még. Várni kell, hogy mi lesz, majd meglátjuk. Akiktől én őszintén mondom, kicsit többet várnék, azok a Williamsek. Mert azért oké, hogy tavalyi, meg minden, meg esőre csináljuk az autót, meg stb. A tavalyi köridőiket Abu Dhabiban nem tudták megverni, ami azért elég ciki. Egy év alatt inkább csak lassítunk. Na most ez nem tudom, hogy mi lesz velük. Szeretném azt gondolni, hogy jobbak lesznek, de sajnos ott is pénz nincs nagyon. És ráadásul újra kell gondolni, vagy pontosabban újra gondolták a teljes tervezési folyamatot az autónak a gyengeségeit küszöbölvén. Hát nem tudom, végül is majd kiderül. Például emlékszel a Maldonado-ra, mikor volt az 12 vagy 10? Tudod, mikor szét is törte az utolsó körökbe, szét is törte a Williams-et, aztán ott volt, az szintén dobogon volt. Hát majdnem. Hát ja, aztán ugye... Hát ja, év első 3 futamát szerintem még úgy... Szerintem én még abból nem vonok le semmit, érted? Legalábbis Malajzia meg Ausztráliában nem vonok le semmit, mert értelmetlen szerintem, érted? A régi időben értelmetlen lett volna, viszont most, hogy ennyire kötött a tesztelés, illetve a fejlesztési verseny, és ilyen magas szintű már minden csapatnál, én azt mondom neked, hogy az első időmérő edzésen ott mindenki fog derülni. Az első száraz időmérő edzésen, Ausztrál időmérő száraz lesz. Teljesen száraz. Akkor ott látni fogunk sok mindent. Ja. Például ugye 2007 óta, aki a pole pozíciót szerzi Ausztráliában, illetve elnézést az első futamon, mert ugye 2010 Bahrein az lesz a végső győztes az év végén. Eddig ugye 2007-ben Räikkönen, 2008-ban Hamilton, 9-ben Button, 10-ben Bahreinben Vettel, 11-ben Vettel, 12-ben, mondjuk 12 volt az a úgymond kihúzó év, mert ott a két McLaren vitte el az első sor. 13-ban megint jött a Vettel, és 14-ben pedig Merci tavaly is idén, tavaly előtt is. Szerinted mennyit javulhatunk így Ferrari? Mármint így előrelépés szerintem, hátralépés nehogy legyen. Akkor nem megyek a Hungaroringre, érted? Szóval így... Ja. Hátralépés semmiképpen nem gondolnám, hogy lesz. Azt gondolnám, hogy mindenképpen előre fogunk lépni. Szerintem egy 3-4 tizedes előnye még mindig lesz a Mercedesnek körönként. Aztán, hogy Vettel ebből meg Räikkönen mit fog tudni összebarkácsolni a szezon közepére, azt nem tudjuk. Rudics András kérdezi, hogy mit várunk Räikkönentől. Én idén legalábbis azt várom, legalábbis legyen egy megbízható autója, ami például nem robban fel a motor, vagy a váltó, vagy a KERS, mert tavaly elég sok technikai hibája volt Räikkönennek, érted? És ez miatt például Hungaroringen is érted KERS bedöglött, aztán el is ment a verseny. Legalábbis én annyit várok tőle, legalábbis oké, kedvencem, meg példaképpen minden. Annyit várok tőle, egy-két győzelem legyen meg. Majd figyelj, majd kiderül, mert egyelőre nem tudok mit mondani. Majd kiderül, lehet jók leszünk idén, lehet, hogy ja. De én jót várok tőle, csak legyen az élen. Aztán majd kiderül. Te mit vársz tőle? Én azt gondolom, Räikkönennek az első számú feladat a Vettel segítése. Na most mindentől kezdve azt gondolom, Räikkönen egyszer tudta tavaly legyőzni Vettelt futamon, éles körülmények között. Az Bahreinben volt, amikor Vettel hibázott. Oké, tiszta sor, hibázott, jó. Räikkönen is hibázott a többi futamon.
de azt gondolom, hogy Räikkönen már nem képes azon a szinten teljesíteni, vagy hogyha képes is, akkor is neki nagyon jó napot kell ahhoz kifogni, hogy Vettel tempóját tudja tartani. És igazából az autójukat majdnem ugyanaz, tehát egy autóval mennek igazából teljesen, így a pilótai képességek döntenek. Vettel, de még egyszerűen jobban tudja kiautózni az autót, ez van. Nem sokkal, 2-3 tizedek körönként, az futamon 20 MP mondjuk. Tehát nem sokkal gyorsabb nála nem sokkal lassabb Räikkönen Vetteltől, de pont az a picivel az a lassabb. És hát ez a futam végére hatalmas időkülönbség adódik össze. Hát igen, és kérdezi megint az András, hogy mit várunk mit szóltak a Red Bullos ügyhöz. Mármint melyikhez a... Milyenhez, mert van egy pár. Én most azért hallottam legutóbb, amikor fent a hegyekben izéltek, autóztak. Aztán ugye, hogy büntetés kap. Verstappen driftelgetett párat a Red Bullos autóval, értem. Hát, Ja, aztán megcseszték őket állítólag. Az osztrák Forma 1-es csapatát húzná le, na most innentől kezdve, amire ráadásul az állam kérte fel őket, hogy csinálják meg. Hát meg Ausztriában volt, nem? Hát igen, tehát adnak a szarnak egy jó nagy pofont, na csinálsz, tehát nem tudom. Tehát, értem én, hogy jó, meg kell tényleg izélni őket, büntetni, mert szabályt sértettek, na le kell jelent. Egészségükre. Például milyen szabályt? Mert videót nem láttam. Voltak ott síelők, aztán úgy mentek? A síelők nem voltak a környéken, viszont azért ja. Verstappen elég veszélyesen csúszkálgatott. Hát mondjuk láttam képeket, na mindegy. Hogy új motorja lett, értem már, tehát hogy új motorja lett a Red Bullnak. Én arra a motorról nem is hallottam, milyen új motor lett. Ez a motor, ez egyáltalán nem új. Tehát ez a motor, ez igazából a Renault motor átmatricázva tisztottá, vagy mit tudom, mi az, takhajeré, vagy nem tudom mi az. Hella meg, miért kérdezi valaki megtanul pont? Kérdezzél. Hát szerintem tanul. Ja, értem, most már leesett, tanul. Na tehát igazából ez az új Red Bull motor, ez igazából nem annyira új, ez tökéletesen csavarra ugyanaz, mint amit tavaly is használtak. A Renault motorja igazából annyi a különbség, hogy ezt a Red Bull fogja tovább fejleszteni már, úgymond a saját kis motorüzemében. Mario Ilinen, azt hiszem, az emberke, most nincs a neve hirtelen, aki ezzel tovább tudja fejleszteni a Red Bullnak a motorját, de persze kérdés aztán, hogy mire jutnak vele, hát nem tudom. Valamit biztos, hogy érni fog, sokat szerintem nem, majd meglátjuk, hát nem tudunk mit mondani erre. Ez könnyen lehet, hogy az első teszten fölrobban úgy minden, nem is tudom micsoda. Azt gondolom, hogy megtörik a Hamilton uralma, továbbra is Rudi András kérdezi, nem hiszem. Szerintem még ez az év, ebben az évben szerintem még nem tudják megverni a Mercedes. Többször meg fogják tudni verni, mint tavaly, viszont szerintem még messzebb lesz, még messze lesz a bajnok. Tehát még messze lesz a bajnoki cím. Aztán persze kérdés, hogy Hamilton uralma megtörik-e, de viszont a Mercedes lehet, hogy nem. Tehát az is benne van, hogy azért most már Rosberg, hát hogy mondjam, hogyha megtanul végre már bocsánat, de leszarom alapon menni, hogy minden mindegy alapon, akkor úgy azért ugye elég jó megy. Tehát azért 6 futamot nyert egy motorral, azért nem gyenge. Szóval szerintem, hogyha Rosberg kicsit leszedné magáról végre a terhet, akkor úgy elverni Hamiltont, ahogy illik. Ja, mondjuk igaz, hogy Hamilton többet volt a detoxban, mint a pályán körülbelül, az év hátralévő, vagy az év utolsó felében már. Aztán majd meglátjuk. Hát, mikor lesz? Március 20-a, ugye? Igen, március 20-án kezdünk.
Fú, az a hétvége hallod, megint olyan lesz, hogy pénteken Maranellóba leszek, aztán jövünk haza reggel, megint Forma 1. Na jó van, az jó, egy hétvége lesz, nem is baj. Hát, ott megint nem alszunk. Ki lesz Eleget. 2016 új világbajnoka? Milyen világbajnok? Forma 1-es? Amúgy szerintem, hát jó, szerintem, ha a tavalyi évet nézzük, akkor egyértelmű a válasz, hogy Hamilton. Amúgy meg én adnék Vettelnek is esélyt, Sebastian Vettelnek, mert szerintem egy jó pilóta, tényleg azt mondom, hogy hozta azt a, hogy is mondjam, Schumachertől azt a német, érted? Igen, azt a német precizitást vettem, meghozta a Ferrari-ba, ami kellett ide mindig is. Igen, meg foglalkozik Az bocsánat, beleszólok, foglalkozik a Ferrari-ba, érted? Nem úgy, mint Alonso, érted? Szerintem én Alonso igazából megmondom, hogy amikor a Ferrari-nál volt, tisztára görcsölt össze-vissza, szóval szerintem azért is volt ez a bal szerencsés sorozatok. Ugye, hát 2012-ben világbajnok lehetett volna, meg 10-ben is, ugye, ja. Szóval szerintem én Vettel sokkal lazábbnak látom, meg ugye jó csapattárs van mellette, lazák, szóval ez a jó a csapatnál. Azt gondolom, Alonso sajnos kicsit tényleg rá túlgörcsölte ezt az egész dolgot, hogy jó, Schumacher nagy ellenfele annó, na most akkor meg kell mutatni a Schumacher csapatában, hogy igen. Hát ez igazából tehát inkább összeért minden. Oké, kétszer második lett, meg azért 2011-ben, illetve 2013-ban is elég jó helyen végzett. Szóval azért nem volt az a probléma, Alonso kiegyensúlyozott teljesítményt tudott nyújtani, de én azt gondolom, hogy azért őtőle nem várható el az, hogy neki áll haverkodni a csapattagokkal. Alonso sose olyan volt, Alonso nyerni akar, hogy vezetésre kitenyészte Pika, aki csak vezet, már ízéjében csak vezetni tud. Emberileg Alonso nagy pszichológiai játékos, de a csapattagokkal messze nem tud olyan jól kijönni. Tehát volt egy 10-20 ember, akivel kijött, aztán egy Vettel, meg Schumacher pedig mindenkihez oda megy, személyesen, kész. Beszélj velük pár szót, és ez a pár szó az többet ér mindennél, mert az utóbb már tűzben mennének Vettelők. Ezt elértem egy fél év alatt körülbelül. Na és lenne egy olyan kérdésem, most jutott eszembe, hogy Haas F1-nél csapatnál ugye lesz Ferrari motor lesz benne. Szerinted mennyire lesz így előrelépésük így már mint többi csapathoz képest? Így vagyis hát úgy azt akarom mondani, hogy mennyire fog nekik segíteni ez a Ferrari motor? Szerinted? Segíteni mindenképpen. Én azt gondolom, hogy azért a Dallara azt csinálja, hogy a Haasnak a Faszniát, azért az egy elég nagy név a motorsportok világában. Na most ezt egy Ferrari motorral megspékelve, illetve az, hogy a Haasnak van a legjobb szélcsatornája a világon, ami azért nem kis tétel. Tehát még azért a Toyota Kölni bázisánál is azért jóval jobb, ami azért a Ferrari szélcsatornájának is az alapját szolgáltatta annó. Szóval azért ott azért technika van gazdagon. Én azt gondolom, hogy a ház az a kérdés, hogy igazából mit adtak át a Ferrari-nak, mert azért maradjunk annyiba, senki ne lepődjön meg azon, hogy ott azért a háznál, ott azért nem házmérnökök dolgoztak. Tehát szinte biztos, hogy ott Ferrari-sok voltak, azt igazából csak házszínből, már bocsánat. Szóval ott, amit igazából háznál kiteszteltek, az többé valószínű, hogy annak többé fele meg lesz található majdnem a Ferrari-n is. Igazából szó szerint tényleg egy Ferrari B lesz a házból, de igazából ez a jövő járható útja. Mert másként nem igen lehet. Tehát most ott a Manor, ott volt a Caterham, ott a ART. Jó, most a Manor is egyébként érdekes lesz ezzel a Williams alkatrészekkel, Merci motor, stb. Nem tudom. Tehát a Manor is jönni fog előre. De ezt a kérdés, hogy valakinek utolsónak is kell lenni, hogy ki lesz az utolsó. Mert ugye a Manor az, ha elmozdul onnan azért, de jó, még azért, de mondjuk a Manornak annak valahonnan följönni. Hát ők is már mióta vannak a Forma 1-ben? 2011? 10-ben azt hiszem már mentek, igen, mentek. Hát igen, már lassan ők is itt vannak, mennyi? 6 éve. És hát azért ott nem volt egy monakói pontszerzésük.
Aztán ennyi. Hát ilyen. Tehát azért érdekes lesz. Tehát Ausztráliában sok mindenre választ fogunk kapni, és még több mindenre nem. Tehát azért reméljük, hogy egy jó évad lesz, és nem lesz olyan savanyú, mint a 16-os, vagy 15-ös elnézést. Hát igen, én sok, ha bár mondjuk most már annyira nem vonz a Forma 1, de azért egy futamot se hagyok ki, érted? Te hogy vagy vele? Futamot én is hagytam ki, de őszintén elmondom, engem a hosszú távú autózás, vagy a hosszú távú autózás a Versus sokkal jobban izgat. Sokkal összetettebb szériának tartom. Tehát ott ugye eleve az első három autó a P1-be, ugye a Porsche, a Toyota meg az Audi, ugye mind a három különböző motorral, különböző hajtáslánccal, meg azért, na tehát azért ez mégis az a jó, szerintem. Tehát, nem tudom, de nálam a Versus kezd átlendülni. Azért elég magasan a Forma 1 fölé. És azért ott meccs van. Oké, ott is van kersz, de ott is meccs van, tehát kész, ott meccs van. Idén erős lesz a Ferrari. Hát igazából szerintem erősebb, sokkal nem, vagy hát lehet. Attól függ, hogy a Mercedes tényleg mit talál. Talál esetleg annyit, mint a Ferrari, akkor megmarad ez a különbség. Ha nem, akkor a Ferrari közeledhet és talán megszoríthatja őket. Kérdés, hogy Vettel mennyit tud kitiporni az autóból. Ki lesz az új Schumacher? Én szerintem az új Schumacher, hát egy idő múlva a saját fia lesz. Mármint a Ferrari, de különben még egy nagyon jó pilóta van a kedvencem, a Verstappen, az tényleg az, szerintem a Ferrari-nál fog idővel kikötni. Legalábbis nagyon remélem. Én Verstappent annyiból féltem, hogy a műszaki adatokhoz ő még nem annyira profi, neki abban még fejlődni kell. Ha megtanulja jól a Forma 1 technikáját, akkor onnantól kezdve Verstappen előtt nem lesz akadály. Mert a srác ki fog vívni magának addigra, mire elér oda egy olyan tiszteletet a mezőnyön belül, egy olyan renomét, hogy nagy gyerekek, hogyha itt most a Verstappen jönne, az akkor is megpróbálja. Ezek a tudatalatti kis pszichojátékok, ezek a legjobban befolyásolók. Az biztos, de már különben... Szerintem legalábbis. Most is különben ugye volt ez a csapatutasítás, hát majdnem lett belőle balhé, de végül is nem lett belőle balhé. Aztán, hát ugye... Ez jó, hogy érted, hogy nem enged a csapatutasítás, nem enged a csapatnak. Hadd versenyezzenek, ha meg tudja előzni, akkor meg tudja, kész. Ez hadd enged a csapatnak, vagy ne engedjen a csapatnak. Én azt mondom, hogy ha valaki profi pilóta akar lenni teljesen, akkor bizony a csapat, tehát a csapat jobban átlátja kívülről dolgokat. Ő nem tudta soha, hogy Sainz mennyivel jobb tempót van nála, meg konkrétan Sainz 10 másodpercet dobott neki 3 kör alatt, amúgy ez kurva sok, már bocsánat. Tehát ő ezt nem láthatta kívülről, csak azt, hogy egyszer csak Sainz megjelent, és Rudi András, hát ugye kérdez... Na mondd. Értem én, hogy el kell engednie, de szerintem azért ezt Verstappentől, oké, nem tette meg ő dolga, kész, ennyi. Még azért szerintem neki van mit fejlődni. András kérdezik különben most, hogy melyik vagyok én vagyok. És hát ugye privát üzenetbe. Kis Csabi meg ugye barátom, aki beszél, ő az állandó szakértő a klubba, szóval hozzá fordulhattak mindig. Igen, meg hát ugye elég sokat tudsz mindenről. Én vagyok a keresztapban. Ja. Greg, nézel minket? Tessék? Ki a kedvenc Ferrari-s pilótát? Nekem kérlek szépen Alain Prost volt a professzor. Ő egy kegyetlen gyors pilóta volt, Ayrton Senna mellett is meg tudta állni a helyét, akik minden idők legjobb Forma 1-es pilótáját tartanak okkal. És ő csak pont annyit ment, amennyit kellett. Többet egy méterrel nem ment. Azt mondták neki, hogy kiszámolt az utolsó futamján, beszélő, neki kellett egy 6. hely győzelemhez. A 6. helyen behozta a vasat, kész. Egy méterrel nem ment többet. Ezért nagyon tudom besülni az öreget, hogy pontosan látott a pályán, és pontosan felmérte azt, hogy mit, merre, hogyan kell csinálnia.
ez tesz igazán nagy versenyzővé valakit, hogy tud ésszel gondolkodni, és nem csak ösztönösen cselekedni, mert azért Verstappen mozdulataiban sok ösztön mozdulat van, de hát most 18 évesen az ember mit csinálna, ha nem ösztönből cselekedne. Hát igen. Szóval hát legközelebb nem tudom mikor jövünk adással, lehet jövő héten, de az is lehet, hogy csak egy hónap múlva. De szerintem Forma 1 előtt, szezonnyitó előtt egy. Szerintem, mivel két nagy teszt lesz, szerintem ezt megbeszélhetjük, hogy szerintem két tesztértékelőt tarthatunk akár tesztek között, tehát a két teszt között egy közbelső időponton, mondjuk, és utána mondjuk a második teszt után is, és utána meg majd persze a szezon beindul, akkor utána már tudunk jönni több infóval, érdekességgel, mert így most a holt szezonban azért elég csak taperodik a sötétben. Hát, Mert kéne indulni. Kávé, igen. Tesztelásnak sem volt szerintem ez rossz. Ez a mai. Szóval akkor Úgyhogy ennyi. köszönjük, hogy velünk voltatok. Majd legközelebb is találkozunk. Reméljük, hogy itt lesztek addig is. Sziasztok! Sziasztok!